Sziasztok! Ma babos kolbászt fogunk készíteni. Kolbászkarikákat kicsit megpirítjuk, majd félretesszük. Szemtelenül sok vörös hagymát használunk fel. A vörös hagymát félbevágjuk, majd a fél hagymákat fölkarikázzuk, és megpirítjuk egy picit. Egy teáskanál fűszerpaprikát teszünk bele. Ízlés szerint teszünk hozzá borsot. Hozzátesszük a családi méretű vörös babkonzervet. Aztán a kisebb, barbecue ízesítésű vörös babkonzervet is hozzátesszük. 6 deciliter vízzel fölöntjük. Én adtam hozzá egy kis cayenneborsot, mert szeretjük az ízét. Fedő nélkül 10-15 percig főzzük. Azért főzzük fedő nélkül, hogy a konzervben lévő káros anyagok egy bizonyos része elpárologjon. Ezután hozzáadjuk a megpirult kolbászkarikákat. Még egy teáskanál fűszerpaprika, majd lefedve további 15-20 percig főzzük. Ha tetszett a videó, kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornámra.